Dick, videózik. Jó, most tedd fel. Milyen nagy. Most mondján túl is nagyobb. Most találkozunk másra. Pomba. Fogva. Már régen láttam. És én láttam, tudod? Volt az a kifásoknak a... Itt volt fenn. Na, akkor jó. Has. Az úgy nem lesz jó. Tud mozogni. Hol? Most nehezen, nem? Annyit alig tudok. Az ajtó alig tudod kiszállni. Na. Felmegyek az emeletre, már fulladok. Szívem így dobog. És csikével szoktál beszélni. Aha, vele szoktam. Beszéltél Janikával? Azt mondja, miért nem hívod már fel? Hát már tudom boroztál. Én nem. Én tudom, hogy igazad volt, mindig igazad volt. Nem kell hazudni. Én nem haradok. Nem haradok. Ahogy ki kellett magát, hogy jön reggel, Meg mindig videó. Melyik autó? Itt ebben. a szívem majd. Rád. Annyi szerencsé ahhoz, hogy még meleg volt. Akkor nyárra rá. Hát az még nagyon Két hónap, egy hónap. van ez, hol jön? Hova ment az agyat? Nézd a kamerának hát a szívem majd. Hát Kibe kellett mászkálni? Behozzá. Hello! Dick csak, mi a fejed van? Szia! Hogy vagy? Jó vagyok, köszi. Hát te? Ideges vagyok. Miért? Hát ez a gyerek, amit csinál. Milyen gyerek? Vizé, Krisztián. Jó van az, jó van. Volt egy S20-as telefon. Dolg. Kapott egy másikat. Dolg. Én adtam neki egyet. Ja. Ricsike vett egy újat. Most 3 nap, 4 napja. Hát a hét. A héten napja. Samsungot, tisztú állapotú volt szépen. Ne az anyjáit használni. Ám az anyjáit használni. Így telefont vágott egy hónapot a dolg. Az mit mond? olyan, mit eltölt. Azok eltöltek. De tudjuk, hogy nem. Ne vagy a drogra. De hova? De- Hát itt vagyunk városon, vagy beszélünk. De hogy, amikor nem tud magáról, hogy odaadja azért, Reggel úgy tudja, mentünk el hogy kell dolgozni, neki. jó, meg a telefonját nem találok sem. Van a telefon. Abban a kocsiban fejzsák flakonokat volt be izénben. Ilyen flakonyokat. 50 forint. Jajja. Akkor 500 forintot. Azt mit csinál? 500 forintot mit csinál? 500 forintért mit adnak? Na, 500 forint. Megsajnáltam, mert én úgy volt az a telefonom, hogy elromlott. Közben javult. Megvettem egy másikat. Na mondom, nesze. 2 nap múlva. Hát. De nem veszi észre, hogy Nem tanultam de belőle. Vagy segíteni akar neki én az ember. tudom. Így szaka alszunk, az úgy alszik, hogy az, ha megölnék, azt se venné észre. Neki vagy merővel. Kimegy, bejön. Így szaka, Az hajnal este egy, voltam, amikor bejött, mert még a hűtőt is nem nézte. Az este voltam, de már Én azt akarom, a mezitláb jártál vele. már tudják el. Kibe, hajnal. Biztos. Mutasd. Mindig videó. Bölcskám. Nézem a kamerát, Mutasd kimegy, meg. bejön, kimegy, bejön. Ki van ki? Vagy Hát egy kocsitán, vagy ott, jönnek vagy ott. hozzá. Persze.
Reggel a telefonját nem talál. Ja, mondom, oda van. Ja. De megvan. Nem meri. Hazajöttünk, alig jövünk haza, Ez nem a rossz, munkából de hazajövünk, fontos, anyu, add már ide a telefon. Anyu, add már ide a telefon. És hát, hogy nem találja, életemben soha nem vettem a telefont, az egyik. A másik, jó, megnézem, 5-10 perc visszamondom. Órákig. Azt már az idegtől úgy adtam neki ezt a Samsungot, de olyan volt, patika volt. Igaz, tisztú. Hát tényleg. Már oda van. 4 telefon, akár számolom 30 ezerrel is számolok. Mit csinál? Na? Nem tudom, hogy autók És adunk akkor neki, de úgyse fog két megváltozni. hónapja 0 forint. De úgyse fog megváltozni. Videózom, kapom. Mit lehet? A Ricsike tiszta újat hozott. Dobozos, ott a doboz. Milyen telefon? Egy hét múlva már Milyen telefon volt? Xiaomi. Az én. jó. Az ennyi. Red. Tiszta új volt, originál. Tiszta új. Már egy hét múlva jön befele, De hogy ez? nem volt annyi. Egy rossz telefonnal. Mondom, Szombaton vettem, amikor volt a ballagás. Igen. Már a másik 7 csöpben már nem volt. Szombaton vettem, amikor a csiket. na hoztuk, akkor várjál. Az ilyen ember Mindenki jót akar neki. hagy itthon egyedül magában. Bármit, most már bármit, mert ugye annyira elővette ez a drog, és bármit elad. Csodálkozik, Nem sem. a tévét nem akar. Nem Bibi, reggel elvitte a telefon. Gondolkozzál, mert nem volt abban tisztában, hogy megyünk dolgozni, és a telefont hozod magaddal? Na, ez meg a másik. De akkor mit tudja, én nem tud gondolkozni amúgy. Nem. Nincs, nem. Szerintem ki volt teljes lőve. Biztos, hogy ki volt az estelőve. Most is ott ágyhelyben bidő volt. De ebben nincs. Nagyon rossz állt. Csak ebben az a baj, hogy én kartonokba egyszer ettünk, azt ettünk, félek, hogy baj lesz vele. Menjen, nézd meg a fiad. Minek menjen? Azért Jó, begy vagy- fogydába azt mondja, jó anyuék jönnek. Most is Menjen mennem nézd meg. kell valami. Mivel az idegtől tudok adni, nem tudok. Hát ilyen szarolapos. Ja. Na. Én még mindig nem látom. Rá is a telefonba összetörő. Mondom neked. Nem lehet Ott már volt abban nezes. 2 fejzsák ilyen, abban a kocsiban, még most is van. Meg azt jár nekem, melyen napom le. Az akkor, amikor itt vagyok. A kamerán meg nézem, hogy viszi kifele, azt leadja. Kapott érte 600 forintot. Azt jár nekem, melyen voltam. Úgy csinálok vele. Ez a gyerek így folytatja, abból nagy baj lesz. Ma életes nincsen. Én azt mondtam neked sokszor, vagy börtön, vagy halál lesz. Isten ne adja. Életes nincsen a fiam. Hozzá ki ide. Mert az a baj, nem kapja meg a napi, Semmi. Hát vizet. napi adagot, ha nem kapja meg Vizet. az ilyen. Kell víz. Meg ott Bekattan, az és kinyírja magát. Hát a te. Úgy, mint szobázon a cigányember. Hozzá ki pohár. Nem volt pénze, Hát hányan vagytok? cuccra, Hát négy. bement el. Meg anyudnak. Jaj. Csokcipen van. Ez is azt fogja, mert nem fog jutni Az pénzhez. alja. Tudom, azt mondta Pistó, hogy mosásnál felvált. Ah, De jó, mi? Nem az alját Hát az a kell. izé nem jött az a Andor, és hogy Én is attól félek. nem jött a... dolgozik. Hát a gyárba. Itt, Hát visszahívták. mióta? Azért jöttünk, hát most ma. Ma kezdve. Aha. Én is megyek holnap. De ugyanúgy a üzletnek. Aha. Ah, A muszáj mostan. Kértem pénzt tudod. Észre kell dolgoznom. Kértem, hogy
Az apunak a telefonjára Számlámat rácsapott. fizessem. Azt őt hívják. Azt Imi adott, Nem hozták ki vizet? szóval én meg vagy ledolgozok. Milyen cigarettát csinálok? Ebben is mi lesz? Veled mi lesz? Hát, hogyha jó, megy iskolába. Intézed elfele az iskolát. Most akkor most csak a szezon. De itt teszek dolgozni. Vagy szárítom. Nem azon. Megyünk családit felvenni? Mi kell neked családi? Megyünk Hova? felvenni családit. Azt mondta, hogy 6-ig van nyitva. 6-ig van nyitva. Mert ott visszamegyen. Mikor pénteken hozta volt benne a És lábába. hiába megy kimegy dolgozni, ugye kiment, megvette azt a rollert, 150 ezerért, Jó, tényleg, az amit van? hát az is oda ment a drogra. Ülje oda. Minden oda megy. Tehát a pénz is, meg ha megvesz valamit, az is oda megy, minden. Csak azt nem tudom, Mindenkinek. hogy kitől veszi. Na, ez meg a másik. Bár én esküszöm, hogy feljelenteném azt, aki Ki kéne lesni? nem tudom, hogy kitől veszi. Ki kell lesni, hova megy? Szoboszlóriát. Mi? Szoboszlóriát. Onnan veszi? Most mondta. Ja. Messze, még dicsekedik. Na, Jó, csak ebből tudod mi lesz? Így fog maradni. Csak nem tudom ki. Mindjárt 26 érzem főt. nem húzol sehova. Majd te talál, mondjad már, mikor az A71-en Mizu van vele. Mennyit kaphatott Péter? 2 grammot? 5-öt. 5-öt? Azt tudok a sátról most is. Ja. Az egyik cigány ott van. Mennyire kell Krisztán kérdezni tőlük? 5-ért, 10-ért. És köszönöm, hogy vállalkom az üzletbe. Ahogy. Segít neki Tudod, Krisztián. mit utálok benne? Hogy inkább eladd nekem a rollert. 30 ezerért volt adott, vagy 40 ezerért. Oda adjuk drogé inkább 2 grammért, 20 ezerért. Érted? Na, add ide, inkább hagyd maradjon itt. Hagyd maradjon itt. Ugye? Hát nem? Milyen a A roller? tisztú telefont is oda pocsékolta. Hát jó, onnan németből vette 130 ezer. Már felnőttük. Szerintem 30 000 forintért hozott. 20 őri. Az ilyen drogosok odaadják még 5 ezerért. Csak hogy legyen. A múltkor olyan vettem laptopot itt, igaz? 8000ért, én 150. Ilyen dolgok. Nem még mindig videóhoz. Jó van már. Jó van már. Ne, Miki!